Motor halad az ausztrál sivatagban mindentől távol. Az utat a korábban erre közlekedők nyomai jelzik a homokdűnék és bokrok között. A levegő száraz, a nap tűz, reggel csak 25 fokra hűl le a levegő, nappal pedig szinte elviselhetetlenül felforrósodik. Az életnek itt alig van nyoma. Két motoros szinte a semmiben, errefelé nincs nagy forgalom, van, hogy napokig senki nem jár erre. Oh man, it's freaking hard. Az egyik utazó magyar, Dubicki Rezső, aki már több mint másfél évtizede, akkor még mennyasszonyával költözött Ausztráliába. Anglia után itt próbáltak szerencsét, ahol megtetszett nekik az itteni időjárás, a lenyűgöző táj és természet, így a kezdeti anyagi és nyelvi nehézségek leküzdése után végül gyökeret eresztettek. Az újságos és a pizzéria után szakmájuknak megfelelő munkát is találtak Brisbaneben. Akkor már csak az egyikünk volt tanulóvízumon, a másik azt tudott dolgozni mellette, így már azért tudtunk több pénzt félretenni, meg tudtuk venni első használt autónkat, és akkor így lépésről lépésre haladtunk, próbáltuk intézni a vízumot. Tehát elhatároztuk, hogy itt fogunk maradni. Erre az volt az egyetlen lehetőségünk, hogy én, mint programozó, keresek egy céget, aki engem beszponzorál. A monitor bal oldalán egy weblap, jobb oldalt pedig a hozzátartozó programkód látható a monitoron. Rezső még Magyarországon tanult webfejlesztőnek, az itteni újraképzés és nyelvtanulás után pedig munkát kapott. Én a Dreamworld-nek dolgozom, ez egy ilyen vidám park, állatkert és csúszdapark egyben. Nekik fejlesztem a websájtjukat, plusz a hozzáig tartozó igazából 4-5 website van, ami a céghez tartozik, ezeknek a frontend fejlesztéséért vagyok én a felelős. Egy motor makettje a monitor alatt. Nem véletlenül Rezsőt a programkódok írása és javítása egyre kevésbé köti le. Ezért kezdtem el a motorokkal foglalkozni. Hát több mint 30 motorom volt az elmúlt 5 évben. Megvettem őket, azzal foglalkoztam, hogy megvettem motorokat sérülten, törötten, hibásan, megjavítottam őket. Teljesen nulláról elkezdett érdekelni, utána néztem. Elején nagyon nehezen ment, de ahogy elkezdtem megérteni, hogy működnek, meg közben motoroztam is velük, akkor mindig láttam, hogy működik ez a dolog. A műszaki ismeret jól jön a terepen, különösen, ha kipufogót kell szerelni a sivatagban. Miután Piricséről elszármazott webfejlesztő megunta, hogy az ausztrál városokban sokat kell állni a dugókban, motorra váltott, majd terepmotorozni is elkezdett. Először crossmotort vásároltam, de arra megint hamar rájöttem, hogy az nem az én műfajom, hogy egy pályán körbe hajtsam az időt, mert az megint sérülésveszélyes, és tudom, hogyha ez arról szól, hogy ott jobb időt kell menni, akkor előbb-utóbb összetöröm magam, és akkor ez az endurózás, ez megfogott, majd vettem magamnak egy enduro motorot, és azzal elkezdtem járni a különböző rendezvényekre, ilyen endurós rendezvényekre, ilyen trailride-okra, ahol ilyen több száz endurós van, nagyon sokat lehet tanulni tőlük. Így került ide is, a Simpson sivatagba, ahol a terep többnyire kietlen, a dűnéket és a sziklákat ritkán, de patakok szelik ketté. A 176 000 négyzetkilométernyi terület majdnem kétszer akkora, mint Magyarország. Itt találhatók a világ leghosszabb párhuzamos homokdűnéi. Extrém távolságok, terep és hőmérséklet. Itt átkelni igazi túlélő kihívás, ami megfelelő felszerelés és felkészülés nélkül életveszélyes lehet. We're gonna die. That's big red. Rezső és barátja Tony 2023-ban vállalkoztak arra a különleges kalandra, hogy a Queensland állam határán található Birdsville városából indulva motorjaikkal átszeljék a végtelennek tűnő Simpson sivatagot. Egy hatalmas, több mint 1700 kilométeres kört írtak le a vörös homokdűnék és kopártájak között, ahol az extrém körülmények egyaránt próbára tették kitartásukat és bátorságukat is.
fölpakoltuk a motorokra az összes üzemanyagot, ide 40 liter üzemanyag kellett vinnünk vizet, amivel mi úgy terveztük, hogy egy nap alatt mi átmegyünk az 505 kilométeren, ami nem jött össze, ezért ilyen 8 liter vizet, 7-8 liter vizet vittem én, 10 liter körül vitt a Toni. Ezzel volt a fő problémánk, később kellett vinnünk a kaját, a ruhát, a szerszámokat, a teljes kempingfelszerelést, sátor. Napközben csaknem 40 fokos hőségben haladtak. Ilyen körülmények között a nedvesség azonnal elpárolog. A homok sok helyen felpuhul és iszapszerűvé válik. Itt elakadni embert próbáló kihívást jelent. Ezért sem ajánlják az ilyen túrákat egyedül véghez vinni. Egy társ ugyanis mind fizikailag és mentálisan sokat segít a táv teljesítésében. Nekem az egyik ugratónál elszakadt a kilométerjelző kábelem, ami visszajelző, hogy nem tudtam, hogy mennyit mentem, nem tudtam, mennyivel megyek, ez teljesen megölt, tehát ettől ez olyan szinten őrölt fel, hogy mentünk, megálltunk 2 óra után, és akkor gondolkoztam, biztos mentünk vagy 80 km, és akkor mondja hogy 40-et. És akkor, és ez nagyon kemény volt. Az extrém körülmények és a forróság miatt minél több üzemanyagra és vízre van szükség. Ez viszont plusz teher, ami növeli a fogyasztást. Az út második napján már sejtették, hogy nem lesz elég az ivóvízük. A vízünk az teljesen elfogyott, tehát ez ilyen hátizsákot hordunk, amiben van egy szívka, és akkor azon szívjuk a vizet. Annyira kellett spórolnom a vízzel, hogy ilyen 20 percenként egy kicsit szívtam belőle. De most abból a csőből, amit egész végig sütött a nap, abban ilyen 30-35 fokos víz volt, és mindig abból kiszívtam egy nagyon picit, csak hogy a számba legyen valamennyi. Szerencséjükre a harmadik napon találkoztak egy Sydney házaspárral, akik már 2 hete úton voltak a terepjárójukkal a sivatagban. Ők segítettek nekik 1-1 liter vízzel. Azonban a műszaki problémák, a perzselő hőség és az esések komoly megpróbáltatások elé állították a kalandorokat. Nem kellemes, amikor ott feksz alatt, a motornak is jön a hője, plusz a nap az úgy süt, hogy az kibírhatatlan. Sisakba azt nem veszem le, mert abban a pillanatban szétég az arcom, a fejem, és rengeteg légy. Tehát annyi légy van, hogy ott a környékbeli marhafarmok, a sivatag környék az tele van marhafarmokkal. Itt van a világ legnagyobb marhafarmja is, ami közel akkor, mint Belgium. Azt is megkerültük ott, tehát itt rengeteg a légy. És a legyek azok annyira szomjasak, hogy rászáll a szemére az embernek, és nem megy el. Tehát le tudom szedni így kézzel, és nem érdekli a legyet, mert annyira szomjas. Olyan nagy a szárazság. 4 nap elteltével egymást nyugtatva és segítve, holtfáradtan, de győztesen érkeztek vissza Birdsville-be, teljesítve a sivatagban megtett hatalmas távot. De még előttük volt a hazaút, igaz, ezt a 700 kilométeres szakaszt közúton forgalomban kellett megtenniük. 1 nap pihenés után indultak vissza Brisbane-be. Amikor hazaértem, akkor annyira szinte máshol voltam fejbe, tehát én másnap reggel, este 7-re értünk haza, és én másnap reggel elmentem dolgozni. Én bementem a melóba, és én abból semmire sem emlékszek. Tehát fejben még az ember annyira nem tud visszarázódni, tehát itt teljesen mások az igények, az ember azt túlélni akar. Itt nem gondolkodik azon, hogy most jött-e e-mailem, vagy keresette valaki. Tehát ezek olyan szinten nem fontos, semmi nem fontos. Az egy fontos, hogy legyen benzinem, működjön a motor, és legyen vizem. Azt mondják, hogy aki ilyen vagy ehhez hasonló extrém túrákat teljesít, egy ideig nem vállalkozik hasonlóra. Néhány hét vagy hónap után viszont mással sem fog tudni gondolni, csak arra, hogy ezt az egészet újra át akarja élni. Rezső már a következőre készül. Szóval ez az idei fejlesztésű motor, amivel idén fogok indulni a túrámra. Tenere 700-as, még folyamatban van a előkészítése, teljesen erre a túrára lesz átalakítva. A garázs tele mindenféle szerszámmal, a falon a gépekről készült fotók. Neki már több mint 30 motorja volt, a kedvencekre a fotók is emlékeztetnek. Már karrierváltásnak tűnhet az az elhivatottság, ahogy a motorokról és a túrákról beszél. Most kimegyünk egy kicsit gyakorolni. Ilyenkor tulajdonképpen az ember
a fitness-t tudja erősíteni. Rezső úton van az erdőbe, hogy az állóképességét fejleszthesse a következő nagy kalandhoz. Ezt többnyire futással és persze motorozással tudja elérni. Ez egy könnyebb 100 kilós járgány. A hosszú túrákra nehezebbet 170 kg körüli motort használnak. Ez egy 250-es kétütemű gázgáz enduro motor, igazából KTM blokkal van. Ami átalakítás lett rajta, az a hátsó kerék, az egy tubeless-es hátsó kerék, nincs benne belső, ezért sokkal kisebb nyomáson lehet használni terepen, nehéz terepen, sziklákon könnyebb vele menni. Nyerekben a következő generáció, ő Rezső kislánya, Leila, aki úgy tűnik az apjára ütött, még csak 10 éves, de már számos sportágat kipróbált. Most viszont úgy tűnik a futás az, amiben igazán kibontakozhat. Miután sorra nyerte az iskolai versenyeket, beválogatták az idősebb korosztály csapatába is, majd elkezdte a terepfutást. Mindössze 1 év alatt már 30 érmet szerzett. Bár messze élnek Magyarországtól, a szülők továbbra is erősen kötődnek magyarságukhoz, és mindent megtesznek azért, hogy ezt a szeretetet és a nyelvet továbbadják kislányuknak, akivel kizárólag magyarul beszélnek otthon. Csak magyarul beszélünk vele, tehát ezt mindenféleképpen szeretnénk, hogy 2 anyanyelve legyen. Egy nagyon pici akcentusa van magyarul, angolul nincs, de hát egész nap iskolában angolul beszél, szóval mi mindenféleképp törekedtünk erre, hogy ez a ő érdeke is szerintem, ha nem is fogja használni a nyelvet, de a gondolkodását ezt kitágítja, kibővíti neki, hogy több nyelven beszél, több nyelven gondolkodik. Dubicki Rezső története nem csak egy különleges kalandról szól a világ egyik legszárazabb sivatagában, hanem az elszántságról, kitartásról és a gyökerek megtartásáról is. Az ausztráliai Simpson sivatag csak az egyik állomás a kalandos életében, hiszen Rezső már a következő nagy túrára készül, bizonyítva, hogy a határok mindig csak a fejünkben vannak.